a magyarországi dunai kikötők az utóbbi évtizedek egyik legrosszabb évét zárhatják, forgalmuk ugyanis összességében legalább 30%-kal csökkenhet. A kikötőkben évente átlagosan 6-8 millió tonnás forgalmat bonyolítanak le, a mostani kisebb forgalom miatt azonban jelenleg telítettek a kikötői raktárak. Az alacsony vízállás a termelőknek is veszteséget okoz, mivel ilyen körülmények között drágul a szállítás. Szerbiában sem sokkal jobb a helyzet, az újvidékiek például nem is emlékeznek arra, mikor volt utoljára ennyire alacsony náluk a Duna vízszintje. Danas je minus 9, jučer bilo minus 11, danas je došla 2 cm voda. Pa se nadamo da će u narednim danima, mada nije prognoza od ozgo, mali su porasti uzvodno uz Dunav, tako da potrajaće ovo još uvek ovako. Az újvidéki Horgász-szigeten gyakorlatilag teljesen lezárták a kikötőt, mivel a csónakokkal lehetetlen kijutni a vízre, a kijárat ugyanis szinte teljesen száraz. Ne može da se izađe napolje, znači ni jedan plovni objekat ne može da izađe, suvo je, praktično nema vode, a što se tiče profesionalne plovidbe, izuzetno je teško, mora se stvarno voditi računa, to su velika opterećenja, velike dužine brodova i tako dalje, znači to je jedna ozbiljna plovidba i tu je situacija sigurno još teža. A Köztársasági Hidrometeorológiai Intézet adatai szerint a Duna vízszintje jóformán stagnál Szerbiában. Némi emelkedésre ugyan számítani lehet majd a következő napokban, de egyelőre még nem lehet pontosan meghatározni, milyen tempóban is fog ez történni. A kialakult helyzet nem csak a gazdaságot érinti rosszul. A nyár folyamán környezetvédelmi szempontból is hatalmas károk keletkeztek a Duna partján Újvidéken, amikor is tömegesen pusztultak el a szárazon maradt kagylók.